Egy reklámfilmben fontos a vizualitás, hiszen az egy film. Mondhatni ez a fő kommunikációs csatornája. Olyannyira fő, hogy vigyázni kell, nehogy eltakarja azt, ami a fő, magát az adott termék fogyasztására felszólító üzenetet. Nagyon sok példát láthatunk erre a hibára. Vagy nem tudom, lehet ez a jobb sorsra érdemes reklámkészítők passzív ellenállása a bugyutasággal szemben. Ez volna a gerilla reklám? Én Geréb János vagyok, ez a Reklámkritika blog, és megnézzük, mi ez. Náthával küzd. A Nazik gyorsan csökkenti az orrdugulást. De mi lesz a kisebesedett orral? A Nazik elősegíti a sebgyógyulást és védi az orrnyálkahártyát. Vegyen egy mély lélegzetet és érezze ismét jól magát. A Nazik felszabadít és gondoskodik. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Az orr, ami itt elfoglalja a látható tér domináns részét, engem azonnal egy malac orra emlékeztetett. Hamvas és rózsaszín, szép nagy lukakkal, ugyan kicsit hegyesebb felső ívvel, de nem annyira, hogy megzavarná a malac asszociációt. Most megnéztem. A sertésnek is ilyen a felső íve, jobban tud túrni vele, és innentől kezdve csak azon csodálkozom, hogy miért. Ez senki másnak nem tűnt fel az alkotógárdából, vagy nem mertek szólni a főnöknek, mert az ő ötlete volt. És a megrendelő sem szólt semmit, amikor átvette a művet? Nem. Akkor nyilván bennem van a hiba, ennyi ember nem tévedhet. És azok a szürke téglák, értem én a szimbolikumot, el vannak dúlva a likak. És azt is értem, nehéz olyan színt választani, amilyen színű nem igazán lehet a takony, már elnézést a gusztustalankodásért. Mondjuk lehetett volna rácsos kapu sűrű ráccsal, vagy két-két keresztbetett láncsa páncélos katona, akik nem engedik át a levegőt sem, vagy mit tudom én, csak ne ugorjon be a takony, mint asszociáció. És ha ez csak nekem ugrik így be, mert beteges a fantáziám? Elképzelhető, de legalább átvillanhatott volna az agyám valamely készítőnek ez a lehetőség is. Lehet átvillant, de azt gondolta, ez csak beteges fantáziájú célszemélyek esetében fordulna elő, ők meg jobb is, ha nem tartoznak a célcsoporthoz. Vélhetően elenyésző a számuk. Náthával küzd. A Nazik gyorsan csökkenti az orrdugulást. Emlékszem, amikor a 4:3-as képernyő arányú tévéket elkezdték felváltani a 16:9-es képarányú készülékek, a sugározott tartalom még igen nagy része 4:3-as arányban készült. Az emberek többsége mégis úgy nézte ezeket a szélesebb képernyőkön, hogy széthúzta 16:9-esre, vagyis voltak épp eltorzítva, de nem zavarta őket. Akkoriban rákérdeztem egy ismerősömnél, hogy miért. Hát azért, mert ha már megvette a szélesebb tévét, akkor az egész képernyőt ki akarja használni a pénzéért. Akkor mit akarok én ezzel a malacorral? Kit zavarna rajtam kívül? Meg olyan vicces is. De mi lesz a kisebesedett orral? A proponált termék egyébként alkalmas szegény orr belső sérüléseinek is a gyógyítására, és láthatjuk is az animáción a repedezett belsőt, amelyet a berepülő szép piros keresztek eltüntetnek. Aztán az orr, mint egy kis állatka, malacka, hálásan odasimul az őt simogató ujjhoz. A Nazik felszabadít és gondoskodik. Jó, persze, értjük az üzenetet, használd ezt, és jó lesz. Jót tesz az orrodnak, ha meg vagy fázva. És hát van ez a kis animáció, mert valami képnek lennie kell, mert ez egy reklámfilm. Különben is ez ugyan leginkább egy malacor, de minden épelmélyű ember tudja, nem malacoknak a kezelésére javasolják a szert, ez nem egy állatorvosi reklám. Akkor nem tetszik engem jól érteni. A malac orr akárhogy is, de elviszi a fókuszt. Jé, egy malacor, de furcsa, de érdekes, de vicces, de beteges, de akármilyenes, disznónak néznek, vagy mi? És még mit tudom én még mi? És már el is reppent az a 20 másodperc, megeszem a kalapom, ha a többségnek ezek után az marad a fejébe írva, hogy Nazik. A Nazik elősegíti a sebgyógyulást és védi az orrnyálkahártyát. Vegyen egy mély lélegzetet és érezze ismét jól magát. Amit tényleg nem értek, hogy pont 1 millió más képi ötlet kínálkozik az ilyesmi reklámozására, mint ahogy arra valóban számtalan példa látható. Mondhatnám, nem nagy ügy, de nem mondhatjuk, mert reklámot készíteni és sugározni bizony igen drága mulatság, még akkor is, ha nem élő szereplős.
Persze egy olcsóbb, nem kell helyszín, nem kell díszlet, nem kell jelmez, nem kell profi kreatív, illetve az utóbbi talán mégis kellett volna, de így még olcsóbb. És azt is mondhatnánk, mit zavar téged ez a 20 másodperc? Egyáltalán minek írogatsz te egy ilyen témájú blokkféleséget? Megmondom. Csak. A nazik felszabadít és gondoskodik. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét.